Uram, 10 perce vesz méretet a lábamról. Mikor hoz már végre egy cipőt is? A cipőbizniszben a legnagyobb hiba a kapkodás. Tudja, mi profik alaposan megvizsgáljuk a talpat, a lábfejet, aztán az egész lábat, hogy pontosan tudjuk, hogy mi kell neki. Remélem nem kellemetlen. Nem, sőt, inkább feliztat a dolog. Zárva vagyunk. Itthon vagyok, drágám. Azt hiszem, inkább megyek. Menj hozzá, Júci! Zárva vagyunk. Mondjuk lefekszel velük. Pont ez a terv. Hölgyeim, parancsoljanak, foglaljanak helyet. Mivel szolgálhatok? Ide járunk a fitnessben. Annyiszor elmentünk már a bolt előtt, és mindig láttuk, gondoltuk, beugrunk egy kicsit. Én egy alkalmi cipőt szeretem. Nem tudom, mi van velem mostanában, de néha egyszerűen nem bírok magammal. Azt hiszem, ezt nevezik nymfomániának. Ha ilyenkor a közelemben van egy pasi, úgy érzem, le kell dobnom magamról az összes ruhát. Hát, én akarok cipőt venni, miért nem az én lábamat méri? Bocs, de ő a nymfomániás. Na jó, uram, én úgy teszek, ahogy a többi vevője. Átmegyek a top-topámba. Ott sokkal jobb pasi az eladó, és fiatalabb is. Na ez az űrge tényleg igen lepukkant. Remélem tényleg jó pasi ott az eladó, mert hiába öreg, már erre is majdnem rámáztam.